Kijelented-e, Németh Alexandra mennyasszony, hogy az itt jelenlévő Rafiás Roland vőlegénnyel házasságot kötsz? Kijelentem, igen. Köszönöm. Kijelented-e, Rafiás Roland vőlegény, hogy az itt jelenlévő Németh Alexandra mennyasszonnyal házasságot kötsz? Igen, kijelentem. Köszönöm. Megállapítom, hogy Rafiás Alexandra és Rafiás Roland a polgári törvénykönyvről szóló 2013 évi 5-ös törvény értelmében házastársak. Mostantól csak tiéd, szorosan fog két kezét. Vigyázz rá egy élten át, sok szürke nap, ünnepek közt, ne feledd, hogy érted öltött hófehér ruhát. Óvd meg őt minden bajtól, légy mellette mindig, hiszen szüksége van rá. Sok szürke nap, ünnepek közt, sose felejtsd, hogy érted öltött hófehér ruhát. Indulj hát, indulj az új uton, de minden lépésedre kérlek jól vigyázz, mert sok lehet, és sok is lesz, tudom, az út elágazás. Mostantól csak tiéd, szorosan fogd két kezét, vigyázz rá egy élten át.